Köszöntöm nézőinket, ez a Gyula TV híradója. Lássuk röviden mai híreinket. Új igazgató érkezhet. Számori Idát javasolja az Erkel élére a gyulai képviselőtestület. Fórum az agráriumról. A magyar mezőgazdaság Európa legdinamikusabbjai közé tartozik. Kezdődhet az aszfaltozás. A munkálatok város szerte 17 helyszínt érintenek. Összemérték tudásukat. Biblia történeti versenyt rendezett a magvetőiskola. Úti beszámoló Kambodzsáról. Arató Henrietta a dél-kelet-ázsiai országba látogatott. Megmentették a kis baglyot. A nemzeti parkhoz került a doboznál megtalált madár. Zámori Idát, a Dürer iskola jelenlegi vezetőjét javasolja igazgatónak az Erkel gimnázium élére a gyulai képviselőtestület. Alt Norbert alpolgármester kérdésünkre elmondta, elsősorban azt várják tőle, hogy tegyen rendet az iskolában, és hogy megfordítsa az utóbbi időszak kedvezőtlen folyamatait. Ez a nap híre. Két pályázat érkezett a gyulai képviselőtestülethez az Erkel Ferenc gimnázium igazgatói tisztségével kapcsolatban. Ezekről a grémium a csütörtöki nyílt ülést követő zárt ülésen tárgyalt. A testületnek véleményeznie kellett az igazgatói pályázatokat, melyeket Pomucné Nagy Ildikó és Zámori Ida nyújtott be. A grémium utóbbi pályázatát támogatta, vagyis Zámori Idát javasolták a tankerület számára igazgatónak, akik a minisztériumnak terjesztik fel őt kinevezésre. Nagyon reméljük, hogy végre olyan igazgatója lesz az Erkel giminek, aki rendet tud csinálni. Azt látjuk, hogy évről évre a tanári kart belső konfliktusok tarkítják, és véleményem szerint ez a mindennapi munka rovására ment. Sajnos az Erkel Ferenc gimnázium színvonal az utóbbi években jelentősen lecsökkent. Azt várjuk az új igazgatót egyrészt, hogy rendet tegyen, másrészt, hogy ezt a nagyon kedvezőtlen tendenciát megfordítsa. Zámori Ida korábban Sarkadon dolgozott, ott általános és középiskolai vezetői tapasztalatot is szerzett. Most Gyulán a Dürer Albert általános iskolát vezeti. Békés megye agrárgazdasági helyzetéről tárgyaltak a napokban Füzesgyarmaton megrendezett fórumon. Font Sándor, az Országgyűlés mezőgazdasági bizottságának elnöke a hazai agrárium fejlődéséről beszélt, mely az elmúlt 8 évben a második legnagyobb növekedést érte el Európában. A megye gazdasága egyértelműen az agráriumon nyugszik, ezért is nagyon fontos a jelenlegi fejlődés ütemét fenntartani, mondta Kulcsár László, a megyei agrárkamara elnöke Füzesgyarmaton. E köré a téma köré épült az a fórum, melyet az Észak-Békési településen rendeztek meg a közelmúltban. Békés megyében közel 500 ezer hektárnyi termőföld található, melynek közel 97%-át meg is művelik a gazdálkodók. A területen gyakori a földtulajdonváltozás, a 2018-as évben ugyanis közel 3000 tulajdonos átruházási jogügyletet jegyeztek fel. Ez azt mutatja, hogy a gazdálkodók lehetőséget látnak a helyi földekben, hangsúlyozta Kulcsár László. Az itt élő gazdatársadalom hihetetlen ragaszkodással műveli a földet, és hihetetlen földszeretettel és jövőképpel, mert ingatlant az vásárol, akinek jövőképe van, elképzelése az agráriumról, is bízik az agrárpolitikába. Az Agrárfórumon Font Sándor, az Országgyűlés mezőgazdasági bizottságának elnöke is részt vett, aki előadásában a növekvő gazdasági mutatókra helyezte a hangsúlyt. A fórumon rendezett sajtótájékoztatón szóba hozta a közelgő Európai Uniós választásokat is. Elmondta, hogy az EU által tervezett 15-20%-os agrártámogatási csökkenés ezt a fejlődést jelentősen visszafogná. A jelenleg leköszönő Európa Uniós Bizottság egy olyan költségvetés tervezetet nyújtott be 2021 utáni 7 éves időszakra, amelyben 15-20%-os csökkentést javasol az agrárium szereplőinek ezen támogatási nagyságrendekből. Ez volt az a motiváció, ami miatt a Nemzeti Agrárkamara és a gazdakörök úgy érezte, hogy ezt nem hagyhatjuk szó nélkül, és a kormány is, és mi magunk is, hogy ennek hangot kellene adni, ezért több mint egy hónappal ezelőtt elindult egy petíció, egy aláíró ív, amelyben a kormány munkáját és az ő tárgyalásait szerettük volna megerősíteni, hogy több százezer gazda, magyar gazda ezzel nem ért egyet, a kormányunk sem ért egyet. A magyar gazdák számára jelenleg rengeteg pályázati lehetőség adott. Ezeket szerencsére sokan is ismerik. Békés megyében például az egyik legnagyobb arányban használják ki a lehetőségeket.
A Füzesgyarmaton rendezett fórumon ezekről a pályázatokról is információkat gyűjthettek a jelenlévők. Aszfaltos burkolatot kap Gyulán a József Dezső utca és a Gyep utcai zug. A városban idén 17 helyszínen végeznek különböző felújítási munkálatokat. A József Dezső utca és a Gyep utcai zug is aszfaltos burkolatot kap idén, jelentette be Alt Norbert alpolgármester. Az első esetében egy 85 méteres szakasz újul meg 9,3 millió forintból, az utóbbi pedig 6,6 millió forintból kap aszfalt réteget. Az elmúlt időszakban a gyulai önkormányzat Veres Andrást kérte fel, hogy a környéken élő emberek kérdéseivel, kéréseivel foglalkozzon. Én mindenképpen sikeresnek ítélem meg ezt az időszakot. A lakók tekintetéből úgy gondolom, hogy most egy jelentős beruházással bővül megint ez a választókörzet. Tavaly egy járdát sikerült építsünk, itt a Gyep utca és az első utca közt a Csabai úti fronton sikerült a járdát megújítani, a végig a Csabai út elég rossz állapotú. Szeretném, hogy az elkövetkezendő időkben szépen lassan egyszer ez végig fel legyen újítva, de ugye nyilván a legsürgősebb dolog ez a Földes utca, a József Dezső utcán és a Gyep utcai zug aszfaltozása. A város közigazgatási területén található utak, járdák, hidak állapota folyamatos felújítást és karbantartást igényel. Ezért a gyulai önkormányzat igyekszik minden pályázati lehetőséget megragadni. Ezek a források és lehetőségek korlátozottak. Így az önkormányzat igyekszik minden évben jelentős saját forrás bevonásával útfelújítási és parkolóépítési munkák elvégzését finanszírozni. Az idei költségvetésben 50 millió forint áll rendelkezésre belterületi utak, járdák, hidak felújítására, melyet a tervezett munkálatok forrásának biztosítása érdekében a tartalékkeretből 18 millió forinttal egészítettek ki. Erről a csütörtöki testületi ülésen döntött a grémium. A karbantartási keret ez nem elég ahhoz, hogy jelentősebb mértékű és mennyiségi út, illetve járda felújítást tudjunk ezekből finanszírozni, és éppen ezért a képviselőtestület tegnapi ülésen 68 millió forintot biztosított a 2019 évi utak, járdák költségvetési soron, utak, illetve járdák kiépítésének céljára. Ez a keret idén 17 munkahelyszín, 17 munkaállomást tartalmaz, ebben van útépítés, van járdaépítés, van parkolóépítés, illetve van csapadékvíz elvezető rendszer kiépítése, és illetve továbbá még van egy hídvizsgálati kérelem is benne, aminek szintén van egy költség, az is ebben a keretben szerepel. A 17 munkaállomás során többek között a Vár utca zugában aszfaltozási, a Gárdonyi utcában pedig csapadékvíz elvezetési munkálatok lesznek, illetve a Sándorhegyi körtöltésen járdalapos járdaképítés valósul meg. Én már 20. alkalommal rendezték meg az Országos Bibliai Történetmondó versenyt a Magvető Református Általános Iskolában, melyen 165 diák mérte összetudását. A verseny központi témája az emlékezés és a hálaadás volt, valamint először ez alkalommal hirdettek novellaíró pályázatot az Én Bibliám címmel. Fekete Károly püspök nyitó áhítatával vette kezdetét a 20. alkalommal megrendezett Ne szóljon igét hiába Országos Bibliai Történetmondó verseny. A szervezők a verseny és az idén 25 éve megalapított Magvetőiskola kerekévfordulói alkalmából döntöttek úgy, hogy a megmérettetés központi témája az emlékezés és a hálaadás. A kétfordulós verseny döntőjébe összesen 28 csapat, 165 általános iskolás jutott be az ország minden részéről. Schiffertné Szigeti Judit szervező elárulta, a jubileumi alkalomra való tekintettel idén a szervezőintézmény tanulói nem vesznek részt a versenyen. Kiemelte, ebben az évben a hagyományos történetmondó és illusztráló versenyek mellett egy új kategóriában, novellaíró pályázaton is összemérhették tudásukat az ország legjobbjai. Idén egy új lehetőség nyílt a versenyzőink számára. Az Én Bibliám fogalmazási pályázatot hirdettük meg. Három témából választhattak a gyerekek. A református, illetve protestáns keresztény kegyességükkel önazonos gondolatok gyermeki szinten való megfogalmazása volt a feladatuk. Ragaszkodjatok szívből az Úrhoz, egyedül neki szolgáljatok, akkor megment benneteket a filiszteusok kezéből. A nyitó áhítatot követően kezdődött el a történetmondó verseny. A diákoknak két előre megadott szöveget kellett megtanulniuk. Az egyiket az Ószövetségből, a másikat az Új Szövetségből.
Ha tiszta szívből akartok megtérni az Úrhoz, akkor távolítsátok el magatok közül az idegen isteneket és Astartékat. A korcsoportonként változó szövegek közül a 7. osztályosok Sámuel első könyvéből szavalták el azt a történetet, melyben Izrael legyőzi a filiszteusokat. Összegyűltek tehát Micpában, vizet merítettek, és kiöntötték az Úr előtt. Ezt követően a háromtagú zsűri értékelte a szép magyar beszédet, valamint a gyermekek előadását. Karsai Janka 7. évfolyamos tanuló Szabolcs-Szatmár Beregmenyéből Újfehértóról érkezett, és már második alkalommal vett részt a megmérettetésen. Nagyon sokat gyakoroltam erre a versenyre, és ugye kettő szövegem van. Az egyik az Ószövetségből, ami Sámuel könyvéből, ami arról szól, hogy az Úr hogyan tudja megszabadítani a népét, hogyha ők odafigyelnek rá, és őt imádják, hogy szabadítja meg őket a filiszteusoktól. A másik pedig a János evangéliumából van, Lázár föltámasztása. A versenyt záró áhítat, majd eredményhirdetés követte. Ázsia egyik különleges országáról, Kambodzsáról szólt a beszámoló a Könyvtár Gyulai Világjáró sorozatának legújabb előadásán. Arató Henrietta a családjával látogatott a sok látnivalót tartogató, ám ahogy fogalmazott, csak haladó utazóknak ajánlott térségbe. A turista az az ember, aki azt élvezi, amikor a helyi kultúra kiszolgálja az igényeit. És ki az utazó? Az, aki elfogadja a helyi kultúrát. Aki nem akar rajta változtatni, mert az úgy van jól, ahogy. Hogyha ezt magamra vetítem le, akkor én azt mondom, hogy 80%-ban utazó vagyok, 20%-ban pedig turista. A gyakorlott utazó számára is izgalmas kaland lehet Dél-Kelet-Ázsia egyik sok szempontból különleges országa, derült ki Arató Henrietta előadásából, melyet a Városi Könyvtár Gyulai Világjáró sorozatának részeként tartott meg fotókkal és videókkal színesítve. Kambodzsáról az Angkori templomváros mellett sokaknak a vörös kmerek rémuralma jut eszébe elsőre, de a polgárháborús időszak a 80-as évek végén befejeződött. Igaz, az ország ma is nyögi a polpoti uralom terheit. Pol Pot volt az, aki a diktatúrája alatt mindenkit megölt, megöletett, aki értelmiségi volt, aki szemüveges volt, aki tanár volt, orvos volt, stb. Tehát nem maradt értelmiségi ember Kambodzsában, aki építette volna az országot. És most tapasztaltuk meg azt, és a két szemünkkel láttuk és éltük meg, hogy Kína teljesen átveszi a hatalmat. Kambodzsa alapvetően szegény ország, de barátságos emberek lakják. Arató Henrietta úgy fogalmazott, hogy Ázsia kezdőknek nem feltétlenül ajánlott az amúgy magával ragadó ország. Ők igyekeztek az ismert látványosságok mellett olyan helyekre is eljutni, ahová kevesebb turista látogat, de ahol jobban megismerhető egy terület. Ha Ázsiába utazunk, akkor sosincs elvárás, legalábbis nálunk nincsen, hanem alkalmazkodunk a helyiekhez. Szeretünk köztük lenni, velük lenni, velük utazni, velük étkezni, és ezt most is így valósítottuk meg. Ami mindenféleképpen kiemelném, hogy rettenetesen kedvesek. Abban a mély szegénységben, amiben élnek tulajdonképpen, mégis a végtelen vendégszeretet, a kedvesség, a rengeteg mosoly, hát ezt mind megkaptuk ott. Kambodzsa egy hazánknál nagyjából kétszer nagyobb ország, mely a trópusi monszunövezetben fekszik. A térség évi középhőmérséklete 27-28 fok, egyes tájakon 3000 mm feletti csapadék hull évente. Egy fészekből kiesett kisbaglyot talált egy férfi a kertjében dobozon. A madarat magához vette, majd a rendőröktől kért segítséget, akik biztonságba helyezték a fiókát. Az egyik rendőr telefonon felhívta ismerősét, aki a Körösmaros Nemzeti Park természetvédelmi őre. A szakember vállalta, hogy átveszi az erdei fülesbaglyot és gondoskodik róla. Több témával foglalkozott legutóbbi ülésén a gyulai képviselőtestület. Rövid hírek következnek. Csütörtökön tartotta a gyulai képviselőtestület áprilisi soron következő ülését, ahol több fontos téma mellett egy országos szintű probléma is felvetődött, ez pedig a városban is több háztartást érintő személydíj. A számlázási rendszer nem a helyi közüzemi KFT hatáskörébe tartozik, így ebben az ügyben nem képesek felgyorsítani a folyamatot.
A szemétdíjak ugyanis körülbelül 1-1,5 éve nem érkeznek meg a háztartásokba. Így sokakban felmerülhet a kérdés, hogy a későbbiekben hogyan fogják ezt rendezni. Az ügyben azonban most előrelépés történt, és a tegnapi napon az összes elkészített számla postázásra került, az ezért felelős NHKV ZRT által, és az érintettekhez összesen 8 számla fog érkezni akár már ezen a héten. Hívta fel a figyelmet Daróczi László, a Gyulai Közüzemi Kft. Igazgatója. A fizetési kötelezettség teljesítéséről részletes információt fognak kapni levélben az érintettek. Az áprilisi testületi ülésen a Gyulai Várfürdő 2018-as évi beszámolója is terítékre került, illetve szó volt a jövőbeni fejlesztési tervekről. Az elmúlt évben 536 ezerről 581 ezerre, azaz 8,4%-kal nőtt a vendégészakák száma Gyulán, amely a Várfürdő gazdasági mutatóira is kedvezően hatott. A cég 315 millió forint adózott eredménnyel zárta a tavalyi évet. A városban több út is folyamatos felújításra szorul, az ehhez csatlakozó pályázati források azonban nem fedik teljesen a költségeket, ezért az önkormányzat jelentős saját forrás bevonásával hajtja végre az út- és parkolófelújítási munkálatok finanszírozását. Gyula idei költségvetésében jelenleg 50 millió forint áll rendelkezésre belterületi utak, járdák felújítására, melyet most plusz 18 millió forinttal egészített ki a képviselőtestület a határozati javaslat egyhangú elfogadásával. Ezek közé az út, illetve a közlekedés biztonságot javító beruházások közé tartozik például a Szent István úton tervezett 8 parkoló, amely az esélypedagógiai központba érkezőket fogja segíteni a közlekedésben. A pozitív döntésnek köszönhetően a munkálatok hamarosan itt is elkezdődhetnek. Kezdetét vette a Megyei Kereskedelmi és Iparkamara első gyakorlati oktatói képzése. Szeptember 1-től lép érvénybe a szakképzési törvény változása, mely szerint a külső gyakorlati képzőhelyen lévő szakmunkás tanulók csak akkor maradhatnak képzőhelyükön, ha gyakorlati oktatójuk kamarai gyakorlati oktatói tanúsítvánnyal rendelkezik. Ennek érdekében indítottak 50 órás tanfolyamot, mely egyaránt magába foglalja az elméleti és a gyakorlati ismereteket. A képzés első részén olyanok vettek részt, akiknél jelenleg is van szakmunkás tanuló. Az elméleti képzésen a pedagógiai, a pszichológiai, az adminisztratív és a jogi ismeretek bővítését valós élethelyzeteken keresztül érték el. Ezt követi egy online vizsga, majd a gyakorlati képzés, melyen a hatékonyság érdekében kisebb csoportokban vesznek részt a cégvezetők és vállalkozók. A 24 fő végig olyan szituációkkal szembesül majd, melyek helyes kezelésével nem csak az adott szakma, munkahely válik szerethetőbbé, de növekszik az oktatás minősége is, árulta el Mészárosné Szabó Anna osztályvezető. Kereskedelmi és Iparkamara ebben az évben közel 180 embert vár gyakorlati oktatói minősítő képzésre. Gyula volt az egyik helyszíne a Házhoz megy a zene, de országjáró turnénak. A formáció idén februárban indult második oktatási programjára. Az elmúlt 6 évben 50 településen 150 előadással mutatták be a 20. század könnyű zenéjének fejlődését a fiatal generáció számára. Amikor nem munkadalt énekeltek, hanem a tűz köré ültek este, akkor Istenhez imádkoztak, és kialakult a spirituális mód a gospel. Bordás József, a zenede művészeti vezetője idén a nemzetközi és a hazai rockzene fejlődését mutatja be az előadásokon. Többek között a rock'n'roll, blues, hard rock, heavy metal, valamint a thrash metal stílusait 60 perces előadásban tárják a nézők elé. Az országjáró turné nem titkolt célja, hogy a fiatalok megismerjék a különböző zenei stílusokat, valamint hogy inspirálják őket a minőségi élőzene hallgatására, a hangszerek használatára. A 2019-es turnén Bordás József, Nagy Zoltán és Megyaszai István kísérete mellett Paric Gergő az X-Faktor második szériájának harmadik helyzetjének énekelőadása színesíti a műsort. Horváth Hajnalka békési alkotóművész kiállítását nyitották meg a Posta Galériában.
Az alkotó tanulmányai befejeztével kezdett komolyabban foglalkozni a festészettel. Először főként gyerekekről készített portrékat, később a jelen eseményeit, élményeket, benyomásokat próbálta ironikusan, humorosan ábrázolni. A kiállított 30 kép között több díjnyertes alkotás is fellelhető. Ezek közül az egyik, az alkotó kedvence, a környezetszennyezés témáját járja körül. Horváth Hajnalka a portrék mellett illusztrál, illetve szívesen ajándékoz meg másokat. Erről korábban ajándékcímmel önálló tárlatot is létesített. Az alkotóművész festményei május végéig tekinthetők meg az intézményben. Mezőgazdasági gép ütött el egy nőt Medgyesegyházán. Medgyesegyháza külterületén egy tanya udvarában elütött egy nőt egy mezőgazdasági gép. A medgyesegyházi nő olyan súlyosan megsérült, hogy a helyszínén életét vesztette. A történtek okát és körülményeit a mezőkovácsházi rendőrkapitányság vizsgálja. A tudatos és egészséges táplálkozás normáit télen talán nehezebb betartani. Tavasszal azonban könnyebb dolgunk van, hiszen a friss zöldségek, gyümölcsök beszerzése is könnyebb, ráadásul, ha lehetőségeink adottak, akkor otthon is megtermelhetjük ezeket. Akik tehetik, otthonukban termelnek élelmiszereket. Ön szokott-e ültetni otthon zöldséget vagy gyümölcsöt? Nem, sajnos nem. Hol vásárolja a legszélesebben akkor? Zöldségesnél, piacon, kis termelőktől. Inkább a hazai terméket keres, ugye? Igen, igen, igen. De almám van, almafa. Akkor az alma az egyik kedvenc? Hát ez éppen így sikerült, hogy de igen, szeretem az almát. És zöldséget honnan szokott vásárolni? Általában a piacra. Méghozzá paradicsomot, mert az vagy legjobban a családban. Akkor a paradicsom a kedvenc, nem is szokott kis termelőktől vásárolni? De igen, hogyha piacra megyünk, akkor igen. Csak tehát nálunk kicsi a kert, úgyhogy nem, behatárolt, hogy mennyit tudunk termeszteni. Ha piacra kimegyünk, akkor viszont igyekszünk az ismert kistermelőktől vásárolni. Van egy pár, akiket már régóta ismerünk, és őtőlük szoktuk beszerezni, ami kell. És honnan jött a döntés, hogy otthon is lesz egy kis paradicsom? Panelházban nőttem fel, és ezért egy nagy vágyam volt, hogyha egyszer lesz házam, akkor lesz kertem, és ha kertem van, akkor logikus, hogy legyen benne virágzöldség és gyümölcs. Úgyhogy így lett. Új stratégiával segítenék a hazai kis- és középvállalkozásokat. Lapszemle következik. Erősítenék a KKV-kat. KKV stratégiát készít az Innovációs és Technológiai Minisztérium, írta a Beol. A cél a szektor termelékenységének, hatékonyságának növelése, valamint hogy fejlődjön a pénzügyi tudatosság. Hitük mellett harangjukat is hozták. Haranglábat szimbolizáló emlékmű avatásával folytatódott a városalapítási ünnepség sorozat, írta az Orosz Café. A településen az újratelepítés 275. évfordulóját ünneplik. Folytatódik a Hangos Biblia felvétele. A Benyik György plébános által indított kezdeményezés keretében a következő hónapokban önkéntesek olvassák föl az Ószövetség teljes szövegét. Az egyházmegyénként szervezett felolvasó csoportok segítségével 3 perces részletekben a teljes Ószövetséget szeretnék rögzíteni. Túrára készülnek. Április 27-én tavaszi madárdalos sétára és madárgyűrűzési bemutatóra várják az érdeklődőket, írta a kmnp.hu. A helyszín a makói Maros ártér. Szombaton megérkezik a hideg front. Esős, borult idő lesz, jelentősebb csapadék is várható. Hasonló lesz a folytatás is, a következő napokban több esőre készülhetünk. Szombaton borult időre készülhetünk, esőkkel, záporokkal. A hőmérséklet az éjszakai 14 fokról, kora délutánra 18 fokig emelkedik. Vasárnap is folytatódik a hűvösebb, csapadékos idő. A hőmérséklet 10 és 15 fok között változik. Lássuk még egyszer mai híreinket. Új igazgató érkezhet. Számori Idárt javasolja az Erkel élére a gyulai képviselőtestület. Fórum az agráriumról. A magyar mezőgazdaság Európa legdinamikusabbjai közé tartozik. Kezdődhet az aszfaltozás. A munkálatok városszerte 17 helyszínt érintenek.
összemérték tudásukat. Biblia történeti versenyt rendezett a magvetőiskola. Úti beszámoló Kambodzsáról. Arató Henrietta a dél-kelet-ázsiai országba látogatott. Megmentették a kis baglyot. A nemzeti parkhoz került a doboznál megtalált madár. A híradót látták, most az értékőrző következik. Nézzék híreinket, videóinkat a Facebookon, a YouTube-on és a gyulatelevizio.hu oldalon. Köszönjük figyelmüket! Thank you.